Tessenek az asztalhoz fáradni, kiki a szomszédjával a székre ülni. Türelmet odakint a ropogós malac, szeretné tudni, hogy vajon ízes a falat. A töltött káposzta alig várja a sorát, megsimogatja, valaki? Hát gazda. Úró gombóc is szeretné jó lenni, kedves vendégeknek igazán ízlelni. Tessenek tehát az asztalhoz jönni, a józan szomszéd mellé leülni. Petőfi költő volt, szava csengett bongott, nekem most nehezebb követni a dolgot. Nem kenyerem ugyanaz írás, az ének most viszont mindenkinek mindent elmesélek. Odakin a konyhán süt, főz a szakácsné, hol ügyes a keze, neki a másé. Meglettem a konyhán, úgy láttam éppen bagolynyerítést, főz első ételként. Mi a szöveg ez? Nem is tudok főzni! Dehogy ne! Majd megtanul! Nem maradj meg, hogy ilyen szép férjed! Asszonynyörgés, jó, főjön a csirke ordítással, egérköhögés, vadbivaj mártással, végül ehetünk üres kocsi zörgés hozzá, sündisznómáj lesz majd a környékén.